Végre. Hosszú idő óta várok erre a pillanatra. A virtuális valóság már régóta foglalkoztatja az embereket. Sokszor láttuk már megjelenni a science fiction világában, regényekben, filmekben, és időről időre a szórakoztató elektronikában is megpróbálkoznak a különböző gyártók azzal, hogy elhozzák az otthonunkba a technológiát. Az egyetlen probléma ezzel idáig az volt, hogy a technika még nem tartott ott, mint ahogy azt a filmekben láttuk. Egészen mostanáig. A virtuális valóságforradalom ugyanis végre elindulni látszik. De mitől annyira valóságos a VR? Mi a valóság? Hogy határoznád meg? Mivel? Sokan, amikor a virtuális valóság szót hallják, azt gondolják, hogy az egész nem sokkal több, mint azok a régi gyerekjátékok, amikben térhatású képeket lehetett nézegetni. Hát ez nem is lehetne távolabb az igazságtól. Ma már a VR vagy VR, kinek hogy tetszik jobban, eljutott arra a szintre, hogy amikor a sisak a fejünkön van, akkor nem csak körbe tudunk nézni egy adott perspektívában, hanem mozoghatunk is, közelebb hajolhatunk tárgyakhoz, sőt fel is vehetjük azokat. Mindezt úgy, hogy teljesen megmarad a térérzékelésünk és a periférikus látásunk. A mozgásunk szabadsága azonban a különböző gyártók sisakjainál eltér. Apropó, különböző gyártók. Jelenleg a VR piacnak 3 nagy főszereplője van. Az első a HTC, akiknek a Vive sisakja technikailag a legfejlettebb az összes közül, tényleges szabadságot ad a mozgásban, akár egy szobaméretű helyen is, viszont ez a legdrágább VR eszköz. A másik nagyobb gyártó az Oculus, akiknek a Rift sisakja inkább az ülőjátékokhoz ideális, de a követési technikája és a képernyője ennek is kimagaslóan jó. Ehhez a két sisakhoz azonban egy elég komoly PC szükséges, ami miatt a PC-s VR drága élmény, főleg azoknak, akik még nem rendelkeznek olyan erős számítógéppel, ami képes futtatni a VR programokat. Itt jön be a képbe a Sony, ugyanis ők a PS4 konzoljukhoz építettek egy meglehetősen korrekt és ergonomikus sisakot. Én ez utóbbi mellett döntöttem, mivel a sima alap PS4-jel is működik, és emiatt ez volt a lehető legköltséghatékonyabb belépő a VR világba. Magáról a sisakról egy kicsit később részletesebben is szó lesz. Azonban ahhoz, hogy véleményt formálhassunk róla, először ki kell próbálni. Így hát, üzemeljük is be! Hát Jesus! Nem arról volt szó, hogy a jövő wireless? Beszarok, még a törlőrongyis PlayStation VR-os. Oh yes. Oh. Világít. Ami most következik, arra nem voltam teljesen felkészülve. Lejtettem. Aha! De már, micsoda? Ja. Azt a, figyeld már, betáraztam. Hello! Na de nem bomb. James Bond. Oh, figyelj! Kirejtettem a pisztolyt. Wow.
Oda néz! Ezt figyeld! Itt egy öngyújtó, itt egy szivar. Figyelj, figyelj, figyelj! Private meeting. The door stays shut. El kell oltani. Hello! Kérsz egy kávét? Egy sört? French Tony's dead. I had to let him go. Tessék, egy szivar. Kubai. Been talking to the Russians. Nem kérsz? Ki, nyugi, Pali. Itt a tatyó, ebben van a kokain. Itt, ebbe? Ó, gyerekek, itt vagyunk a széfnél. Itt a kulcs. Aha. Itt is tukker. Oké. Kiteszem ide a tárakat. Nem vagyok itt. Meg. Bocs, elsült a stukkerem. Általában ez nem fordul velem elő. Elnézést. Meg. Aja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 j. Minden tele van kólás dobozokkal, meg fegyvertárakkal. Mi van? Kis zenét csináljunk már. Na, ez tökéletes. Kis francia. Kis hangerőt fel. Fel. Wow! Adjál már valami stukkert! Hallod, lőnek ránk, Pali! Adjál már valami f***ot stukkert! Szellőző... Van elég levegőd? Állítok egy kis... üzét. Elkászoltál egy embert, Pali! Jézusom! Nem már! Húzzatok fel! Jézusom, itt a cápa! Menj innen! Nem már! Nem már! Nagyon ijesztő! Ne! Menj innen! Ne! Ne! Gyere, tanács! Már! Figyelj, szívem! Hagyj már! Ne! Menjünk már fölfelé! Ne! Menjünk! Jézusom! Just another day in the office, eh? For your inaugural flight. Hát így teltek az első percek a virtuális valóságban. Most már lassan egy hónapja használom a sisakot, és azt kell mondjam, hogy abszolút hiszek ebben a technológiában. Azt gondolom, hogy a VR nem fog a 3D tévék sorsára jutni, vagyis nem fog szépen lassan eltűnni a piacról. Ez jelenleg még mindig egy első generációs eszköz, és rengeteg fejlődési lehetőség van még benne, de már így is lenyűgöző. A PSVR pedig egy remek belépő lehet azoknak, akiket érdekel a VR technológia. A sisak ergonomikus, könnyű felvenni és szemüveggel is használható.
Egyetlen hátránya, hogy a térbeli pozíciót a rendszer LED fények segítségével követi, ami főleg a kezeinkben lévő vezérlőknél tud pontatlan lenni. Mivel a PSVR-nál csak egy kamera figyeli a mozgásunkat, emiatt csak a kamera felé fordulva érzékel minket rendesen. A sisakban lévő képernyő, bár alacsonyabb felbontású, mint a konkurenciáé, szerintem pont elegendő ahhoz, hogy a PS4 hardware ki tudja szolgálni, és összességében még működjön az illúzió. A játékok változatosak, és szinte biztos, hogy mindenki talál magának kedvére valót a választékban. Viszont érdekes megfigyelni, hogy az emberek hogyan reagálnak a VR játékokra. Szinte mindenkinél ugyanúgy lenyűgöző hatást kelt, azonban a játékokban való mozgásnál elsőre szinte mindenki érez rosszullétet és szédülést. De szédülök. Leállítsam? Ja. Na milyen volt? Nagyon leizzadtam. Nagyon jó. Fú, de amúgy nagyon komoly. Úristen. Nagyon tetszik. Az első tesztrepülésen nem sikerült valami jól. Igen, mondjuk te most próbáltad ki először, és te nem is próbáltál még olyan VR programot, amiben van mozgás, vagy gyorsítás. Nem nagyon. És ugye elsőre azért meg tudja az embert. Nekem is ugyanez picit volt. megviseli szerintem, Igen. legalábbis engem megviselt így szédülés kis hányingerrel, de amúgy nagyon adta. A jó hír az, hogy az idővel elmúlik. Nálam legalábbis teljesen megszűnt, és most már azokkal a játékokkal is tudok hosszabb ideig játszani, amik elsőre szédülést okoztak. A rossz hír, hogy a rosszul erőssége egyénenként eltér. Van, akinek teljesen felforult tőle a gyomra, így ha tehetitek, tegyetek vele egy próbát valahol, mielőtt beruháznátok rá. Ha valaki pedig amiatt aggódik, hogy a játékok teljesen elzárnak a külvilágtól, annak szintén jó hír, hogy sok olyan szoftver kapható, amik a sisakon kívüli embereket is bevonják a játékba. Ilyen például a Keep Talking and Nobody Explodes című játék, aminek az a lényege, hogy a sisakot viselő játékosnak egy bombát kell hatástalanítania. Azonban a bomba hatástalanításához szükséges kézikönyvet azok a játékosok kezelik, akik nem látják a bombát. Az eredmény egy nagyon izgalmas, kooperatív társasjáték, ami szenzációsan használja a VR lehetőségeit. Hány elem van a bombán? 2. Milyen színű a gomb? Kék. Gyerünk, Zoli! Hát akkor nyomd meg azt a gombot, Fruzsi. És tartsd megnyomva. Tartsd megnyomva a Most gombot. kéken világít mellette ez a cucc. Jó. Gombelem. Ja. Tartsd nyomva. Gyorsan megy az időm. Felvillan egy színes csík a jobb oldalon. A mozduló Igen, jobb oldalon. Csík színe. Kék. Csík, akkor engedd el, ha a számláló bármely számjegye 4-est mutat, a visszaszámláló. Úristen! Sikerült! Hány másodperc volt? Nem tudom. 54-44. Egy perc. Na még jó, ügyesek voltatok. A videó végére még egy utolsó játékot szeretnék nektek megmutatni. A játékot, ami végképp meggyőzött arról, hogy a VR egy szenzációs dolog, hiszen olyan dolgokat élhetünk át általa, ami idáig csak a fantáziánkban élt. Akik ismernek, azt hiszem tudják, hogy most mi következik. Itt egy átjáték lépegető. Wow! Ne! Bele fogok ülni, hallod? Bele kell üljek. Nem hiszem el. És a kis gombocskák, meg minden. Oh, yes! Stay on target. Hát ez kész. Wow! Rátapadtak! Nem értem! Nem!
Ennyi lett volna az élménybeszámolónk a virtuális valóságról. Én Orosz Tamás voltam, köszönöm, hogy velünk tartottatok, a legközelebbi videóban pedig találkozunk. Sziasztok!